Szia kicsi Kinga, láttam ezt a videódat, hát ismételten egy szabálytalan gyakorlati végrehajtás. Kijavítanám, amit nem jól csinálsz, tehát már a gépben nem jól helyezkedsz el, nagyon fenn vagy, lejjebb kéne lenned, át lehet állítani a lábtámasztékot, tudom, mert ott edzettem pár éven keresztül, abba a terembe. Akkor, hogyha ez megvan, utána nem fog bekapcsolódni a lábhajlítód, meg a farizmod sem, mert látványos módon bekapcsolódik, tehát hiába mondod, hogy nem. Lemész mélyre, akkor a hátadnak egyenesnek kell lennie, szinte egy nagyon pici görbület lehet benne. Amikor jössz fel a pozitív szakaszba, ami dinamikusabb, ott pedig a végén, ahogy domborítva jössz fel, ki kell egyenesíteni a hátat, a lapockákat összehúzni, a fej az egyenes síkba marad, az nem törik meg a nyaki szakasznál, és kifújni a levegőt, és utána újra szépen lemenni a negatív szakaszba. Na csá!